Mostanában sokat gondolkozom emberi kapcsolatokon, az embereknek az egymáshoz való hozzáállásán. Sokszor tűnődök ezen és gondolkozom el, milyen lenne belelátni egy másiknak az életébe. Mikor mész például a buszon, és körülötted az a sok ember, mentek azon a buszon vagy 40-en, ha nem többen, inkább néha 80-an akkora a tömeg, vagy talán még ezzel keveset is mondtam. És ott állsz a másik nyakába, néha még mérges is leszel rá, és igazából nem is ismered, nem is tudod, hogy ki az, nem is vagy rá így kíváncsi. Elég sokszor tűnődök el olyanokon, hogy másoknak milyen lehet az élete, hogyan élnek, mit csinálnak, mit szeretnek csinálni. Úgyhogy azért szívesen megnézném, mert sokat lehet szerintem mástól is tanulni, másnak az életéből. Ez itt a Szabi Vlog and Show. Vagy magyarosan, ahogy szoktam mondani, a Szabi Vlog és Show. Örülök, hogy nézitek. Kicsit elmélkedősebb videó lesz. Esetleg a háttérben ilyen fura hangok, zajok, énekelgetések, kurjongatások, pakolások, csörömpölések, törések lennének, az azért van, mert lomtalanítás van, és pont ide elém van lerakva a szemét, amit össze-vissza túrnak. Mondjuk, belegondolva igazából újra hasznosítanak. Bár nem igazán tudom, hogy amikor a szemetes kocsi elvisz, vagy nem tudom, hogy ezt igazából mi viszi el, akkor utána az ott így a szeméttelepre kerül, és ott szétválogatják el, de ők legalábbis kiveszik belőle ezeket a dolgokat. Most még nem is olyan hangosak. Amikor új palotán laktam, hát akkor az valami katasztrófa volt. Hát az rettenetes volt. Ott óriási nagy szemét volt ugye a beton dzsungelbe, a tízemeletesek között óriási nagy szemét csoportosulások voltak. Meg mentek a veszekedések is, hogy kié legyen, melyik szemétdom, meg ilyenek. Hát gyerekek, katasztrófa volt. De néha így belegondolhatnák mondjuk az ő életükbe is, hogy hogyan zajlik. Mert biztosan így, nem mondom azt, hogy érdekes lehet, de kíváncsi lennék, hogy most ebből például meg lehet-e élni, meg hogy hogyan lehet megélni. Mennyi munkát kell belefektetni, mennyi pénzt lehet vele keresni például. Úgyhogy teljesen így nagyon sokszor nagyon nagy kérdőjelek vannak bennem. Látom például a buszon is az embereket, vagy a gyerekeket. Vagy például, amikor így, mondjuk ez egy ilyen érdekes példa lesz. Hopp, ott visznek valami egy dolgot. Amikor így mondjuk nagyon sír egy gyerek, akkor így az anyukája próbálja ugye elcsitítani, meg hogy mivel próbálja elcsitítani. Ha egyáltalán mondjuk megpróbálja, már van, aki rohadtul nem csinálja. Tesz rá az egészre, ha dordítson a gyerek. Mondjuk lehet, hogy annak is van valami ok, hogy miért nem foglalkozik vele. Nem tudom. És akkor így nézem az embereket, meg néha így nagyon-nagyon ritkán szoktam nézni a híradót, de nagyon-nagyon ritkán, amikor valami olyan esemény történik, akkor belenézek így a híradóba. Igazából csak a YouTube-ot szoktam nézni. A YouTube-on most már annyi minden megtalálható, hogy nekem egyáltalán nem hiányzik a tévé. A tévét azt teljesen le is mondtam, csak az internetnél maradtam. Tudom, vannak ilyen netes csatornák, de valahogy már nem érint meg egyáltalán. A YouTube-ot nézem, és azon keresztül nézem az ilyen felvételeket, amiket feltöltenek mondjuk ilyen hírtévészerűségek. De nem a hírtévé, hanem mit tudom én, tehát ilyen híradás technikai műsorok, hogyha ezt most jól megfogalmaztam. És megdöbbentem az egyiken, abban az volt benne, hogy a magyaroknak nagyon nagy százaléka nem járt még külföldön, illetve nem is nagyon utazik. Esetleg ki tudja magának szólítani ezt a 1-2-3 napot, azt az 1-2-3 napot itt Balatonon. És ennyi. És nem tudom, így láttam az embereket, ahogy így adták ezeket a riportokat. Nem igazán láttam rajtuk, hogy elégedettek lennének. Megnézném igazából, megvizsgálnám azt, hogy hol csúszhatott el ez az élet, az életük, hogy vagy tudom, hogy még lehet, hogy fiatal vagyok ehhez, és ezt amiatt nem értem. De valószínűleg ugye a hitel, meg sok minden magyarázhatja azt, hogy annyira kicsúszott az életük, hogy egyszerűen nem járnak például nyaralni, vagy kikapcsolódni. Pedig az szerintem az nagyon-nagyon fontos. A kikapcsolódás, meg a nyaralás. Hogy ez... Én például szerintem jó lehet, hogy majd amikor
nagy Isten, lehet, hogy kell felvegyek hitelt a házra, hogy máshova költözzek, nagyobb lakásba, családalapítás, akkor úgy fognak összejönni a dolgok, hogy nem fog tudni ennyit utazni például, vagy ennyi mindenfele menni. De akkor is van az embernek mondjuk 20, hát 20, hát most megvan az a szabadság, ami megvan szabva a törvény szerint. És azért azt jó kihasználni. Jó, mondjuk sokan mondjuk a közben is dolgoznak, vagy más munkát vállalnak, mert az élet nehéz. Csak valahogy látom ennek azért a másik oldalát is. Sokan viszont tök sokat utaznak, tök jó család életet teremtettek meg maguknak, nevelik a gyereket, kirándulnak, sporteseményekre járnak, koncertekre járnak, tehát megvan a másik véglet is, hogy nem tudom, lehet, hogy ott adott volt mondjuk valami, ami a másikban nem volt adott, erre azért kíváncsi lennék, és ilyenkor elgondolkozom, hogy így milyen jó lenne azért ebbe az egészbe belelátni, hogy mi hogyan zajlik a többieknek az életébe. Ugye néha elgondolkoztam, vagy így, hogy gyerekek voltunk, játszottunk olyat, hogy ha szuperhős leszel, az, hogyha szuperhős lennél, akkor mi lenne a szupererőd? És valahogy mindig arra jutottunk, hogy az egy dolog, hogy mondjuk hipererős vagy, meg szuperokos, mert az okosság az nagyon jó dolog, de két dolog volt, ami a legerősebb volt, és azt már gyerekként is beláttuk, az, hogy belelátsz valakinek az elméjébe, és nagy isten tudod is manipulálni az elméjét. A másik pedig az, hogyha tudsz utazni az időbe, ide-oda. Ugye gyorsan kitaláltuk azt, hogy menjünk már előre az időbe, nézzük meg a lottószámokat, menjünk vissza, azt legyünk milliómosok. Szóval meg az ilyen teóriákat, ugye mi is olvasgattuk ugye ezeket a kis könyveket, meg láttuk a kis mozikat, a magyarul skifik, ugye scifik, sci-fi, science fiction, és nagyon-nagyon megragadott minket benne ez. Úgyhogy, de már ott rájöttünk arra, hogy maga az, ez a két dolog, az eddig szerintem még mindig az, ami szerintem a legjobb szupererő lehetne. Belelátni valakinek például az elméjébe, vagy ide-oda menni a jövőbe és látni mindent, azért az egy szuper dolog. Én nagyon kipróbálnám. Sőt, szerintem, hogyha jelentkezni lehetne rá, mert ilyen próba lenne, vagy hogy is mondják azt, ilyen teszt, ilyen szabadon vállalkozó teszt, hát én így tenném fel a kezemet, hogy mennék, mindenképpen kipróbálnám. Ugye ez jutott eszembe így mára, hogy mennyi ember van körülöttünk, és nagyon sok embert úgy még ismerünk is, de mégse ismerjük például. Tehát mondjuk így munkatársaink, ismerőseink, vagy akár a szomszéd, nap mint nap látjuk, de nem tudjuk, hogy mi van vele, vagy hogy neki, vagy hogy ő most hogyan él, most ő jól van-e egyáltalán, mik történnek vele, mit miért csinál például valaki. Most megint csak a buszon, buszt tudom felhozni, hogy őrjünk a buszon egy semmiségen, ami nem is kellene fejdegeskedni, mert az ember kb. Úgy jó, hát persze, nehézkes, de azért nem kellünk ki magunkból, biztos, hogy van valami háttér problémája, amiből ez adódik. Csak meg ugye azt látjuk, hogy a barom állat meg őrjünk. De mindenki őrjünk, amikor mindenki ideges reggel a buszon, amikor rohadt nagy tömeg van. Kezdek merülni. Nem baj, mert most már úgyis a végre értünk a beszélgetésnek. Ez eszembe jutott, ezt így fel akartam így venni. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Szerintem fel is töltöm. Nem tudom még milyen színet fogok neki adni, de engem az azért foglalkoztat tényleg, milyen lehetne az, hogyha mondjuk tényleg belelátnánk másoknak az elméjébe. Érdekes. Vagy mondjuk a főnökünk elméjébe. Arany élet. Vagy a csajoknak az elméjébe. Na, az lenne az igazi arany élet tényleg. Belelátni a nőknek az elméjébe. Bár nem biztos, hogy megértenénk, így férfiak. De lehet, hogy... Sőt, az mekkora jó lenne tényleg a nőknek az elméjébe belelátni. Azt hiszem, ezzel zárhatom is a beszélgetésünket. Gondolkozzatok el ezen, aztán kommenteljétek be, hogyha esetleg van valami ilyen szuper képesség, ami szerintetek jobb ennél a kettőnél. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Iratkozzatok fel, ha tetszett. És hát lájkoljátok, meg osszatok meg. Köszönöm szépen. Még egyszer. Sziasztok. Viszlájt.